Hello mindenki, én vagyok az Gamer Alma, és bocs. Semmi baj. Sziasztok, én Mangolok, és ugye itt van velem Gamer Alma. Igen? A mai videóban megcsináljuk igen, a Chubby Bunny kihívást. Nem tudom mennyire lehet. Jó, nem kell egyileg is Egy kieset. Jó, újra És... Na, szerintem akkor ki kezdi. Egy Chubby Bunny. Teljes. Egy Chubby Bunny. Chubby. Chubby. Chubby Bunny. Mi rabos? Kettő Chubby Bunny. Kettő Chubby Bunny. Chubby. Chubby. Három Chubby Bunny. Három Chubby Bunny. Elmondom. Négy Chubby Bunny. Négy Chubby Bunny. Felszólaltad a tóját. Öt Chubby Bunny. Öt Chubby Bunny. Ha? Hot Chubby Bunny. Hot Chubby Bunny. Egy Chubby Bunny. Kikaptam. Túl nélkül megtett bele a számba. Lehet, hogy a felét kellett volna csak. Hot Chubby Bunny. Ez még volt a szárba. De lenyelted? Elszám. Kettő? Chubby Bunny. Papír? Ki akarod kapni? Érgetni. Nem kell, na, gyerünk. 9. Nem lehet írni a Chubby Bunny. Mondani kell. Fúj! Hát nem köszönöm magamért. Aj! Adjál már, hogy tőle. Fúj, nem kéne. Adjál már, hogy tőle ezt. Nincsen. Kilencven rekordom. 90 rekordom. Na. Nagyon jó. Most próbáljátok ki. Én addig folytatom, ameddig bírom. Én szerintem a véget már csak úgy csinálom, hogy nem mondom, hogy Chubby Bunny. 3 Chubby Bunny. Én csak tömmem a számba. Kezdjük el előre? Én nem, én azt csinálom, hogy mennyit mér a számba. Az ugyanaz. De nem mondom, hogy Chubby Bunny. Várjál, akkor csináljuk azt. Várjál már! Ezt Ezt megeszem. én. Kettő.
Oké. Köszönöm. Szörös, egyben. Jó. Akkor legyen 2 rózsaszín. A. Jaj, de cuki vagy! Szia! Ah. Még 2. Öt. Nekem az miért? Gyere nekem is. Gyere közelebb a kamerához. Őkkel szedjünk. A tiéd barna. Tényleg. Fúj. Kezdetül nem megy. Kiket beraktam a számba. Csináld újra. Nem tudom. 3, 1. Ez egy fél volt, úgyhogy mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, de még 2 van. 12. Most tedd meg. Nem! Sírom kell. Fel. Hány mindenes? Ja. Na, látjátok, ez nekünk nem megy. Fel 2. Akkor nekem nem megy. Ez a valami szintőporos szar van. Látod? Nézd meg! Ilyet vettem. Ez májva cukor volt. Ez a malav volt. Malav. Hol is lehet ezt venni? Ezt az 1 euróban vettem, akciós áron volt 100 forintért. Van a Széchenyi István általános iskola. De várj, mert ők nem biztos, hogy tudják. De ha valaki oda jár, akkor csak tudja. Van a Széchenyi István általános iskola, ott a sétán, és... Nézd a kamerába! És ott nem mész át a zebrán. Nekem mondatom. Nem mész át a zebrán, de... A gyroszos mellett van, ott áll meg a 80. Gyroszos szembe. Szembe. Na mindegy, ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok, írjátok meg kommentben, hogy milyen videókat tudunk még megcsinálni, és köszönöm, hogy megnéztetek. Hello! Sziasztok!